Az Amazonas eldugott szegletében arapapagályok nyomában. Magyar kutató távol szerzett, de világszerte hasznos tapasztalatai. Oláh György éppen a fővárosi állat- és növénykert Ficus névre keresztelt arapapagájával igyekszik jó kapcsolatot kialakítani. Oláh György életében főszereplőnek számítanak ezek a pompás tollasok, évek óta kutatja a papagájokat a világ minden táján. Egy évvel ezelőtt a magyar kutató által vezetett expedíció Dél-Amerikában minden eddiginél messzebbre hatolt az Amazonas vízgyűjtőjének még teljesen érintetlen szegletében. Miután hazatért, így nyilatkozott műsorunknak. A mostani kutatás célja az volt, hogy bejussunk ebbe az úgynevezett Candamo völgybe, ami nagyon elszigetelődött a környező esőerdőtől. Amit szerettünk volna megnézni, az, hogy az ott élő arapapagály populáció genetikailag mennyiben különbözik az esőerdő más részein, illetve a közelben élő aráktól. Oláh György kutató csapatával korábban már feltérképezte a síkvidéki esőerdő Tambopata arapapagály populációját, így ezeket az adatokat szerették volna összevetni a Kandam völgyben gyűjtött mintákkal, ugyanis az expedíció során a kutatók több óriásfát megmásztak és ellenőrizték az ott talált fiókákat, genetikai mintákat gyűjtöttek, amelyek kiértékelése több mint egy évig tartott. Kiderült, hogy ez a populáció valóban úgy, ahogy gondoltuk, eléggé eltér genetikailag a síkvidéki esőerdőben élő papagáj populációtól. És a következő kérdésünk ugye az volt, hogy ez minek a következményben alakult így, miért izolált ez a populációt Candamóban. Ezért az úgynevezett ilyen tájképgenetikai módszereket alkalmaztunk. Amit találtunk az volt, hogy tulajdonképpen leginkább a magasság, tehát a hegyeknek a vonulatai magyarázták ezt az izolációs hatást. A területhasználatra vonatkozó információk mellett az állatok szokásaira, egyedszámára utaló adatokat is kaptak a kutatók. Ezek pedig nem csak a papagájokról, hanem az élőhely, az amazonasi esőerdők állapotáról is sok mindent elárulnak. Ezek a fajok tulajdonképpen az arapapagályok úgy működnek, mint egy ilyen esernyőfajok, amik ugye, hogyha őket megvédjük és őket meg tudjuk érteni, hogy működnek, az egész ökoszisztémát egy kicsit jobban megértjük. Ezáltal ugye egyéb állatokat, majmokat is, vagy akár ugye pókokat is, amik szintén ugyanolyan fontosak az esőerdei ökoszisztémának, meg tudjuk védeni. És ugye ez nem csak az ottani embereknek, dél-amerikaiaknak fontos, hogy megvédjük ezeket a területeket, hanem itt Magyarországon is tulajdonképpen, illetve az egész Földön. Innen származik a légkörnek a legnagyobb része, ugye az oxigén ellátása ezekből az amazonasi esőerdőkből, és hogyha ezek eltűnnek, akkor mi is sokkal nagyobb problémákkal fogunk szembenézni a jövő során. Bár a perui esőerdő arái egyelőre jól vannak, de a vidék jövőjét számos veszély fenyegeti. Peruban, ugye mivel az Andok lábához nagyon közel fekszik ez a rész, az Andoknak nagyon magas az aranytartalma a kőzetben, és ezért ami kimosódik, az ott a Tambopata folyó környékén, illetve a síkvidéki esőerdőkben halmozódik fel a folyónak a kőzetében, és ezért itt az aranymosás egy nagyon nagy probléma tulajdonképpen, mert ez teljesen illegálisan folyik, és hatalmas nagy területeket tulajdonképpen vágnak ki csak azért, hogy átmoshassák ezeket a kőzeteket, és hogy aranyhoz jussanak. Ennek egy másik ilyen negatív visszacsatoló hatása, hogy higanyt használnak az arany megkötéséhez, és ez ugye utána belemosódik a folyóba, és utána a teljes ökoszisztémában felhalmozódik. Sajnos ez az emberi populációkra is nagy veszélyt fenyeget, nem csak az állatvilágra. Az expedícióban a Természetfilm.hu stábja is részt vett, most pedig Oláh György szakmai segítsége mellett egy természetfilmen dolgoznak. Céljuk, hogy a nagy közönség elé tárják a kutatás eredményeit, és felhívják a figyelmet a régió környezeti problémáira. Az egyik üzenete ennek a filmnek szerintem, hogy az őserdőt, az esőerdőt, amit nagyon sokszor a talajszintről tanulmányoztak, azt nem lehet megérteni talajszintről. Olyan, mint hogyha a tengereket próbálnánk úgy megérteni, csak a felszínükön hajózunk. És a filmben az történik, hogy az elején még a kutatók a földön mennek, de aztán egyre jobban, először a fák közé, aztán egyre magasabbra a drónnal, repülővel, végül már műholdakról vizsgálják az őserdőt, és így változik a megértésnek a foka. A készülő film az expedíció és a kutatók mindennapos munkáját is bemutatja majd. Nem nagyon készülnek olyan filmek, amit bemutatja, hogy valójában hogy néz ki egy tudományos kutatás ott az esőerdőben, és hogy zajlik a legkisebb, legapróbb részletekig is.
A tervek szerint már az idén elkészül az ismeretterjesztő film, amely nem csak a tudományos eredményekről ad számot, hanem a faji sokszínűség és a természetes élőhelyek védelmének fontosságát is érzékelteti.